Erőtegészséget! Őri István vagyok, futóedző, és a következő percekben arról fogok beszélni, hogy a futóedzések során mikor érdemes pulzust, tempót, wattot, vagy éppen az érzéseinket használni az intenzitás nyomon követésére, az intenzitás monitorozására. Ez egy picit megosztó téma, még szakemberek között is, viszont ebből adódóan érdekes is, úgyhogy mindenképp maradj a videó végéig. Én azt szoktam mondani, amikor felmerül ez az intenzitás monitorozása téma, hogy minél több adatunk van, annál jobb. Tehát ez nagyon egyszerű. Minél több adatunk van, annál jobb. Nyilván itt a futónak a korlátait érdemes figyelembe venni, hogy mit engedhet meg magának, milyen edzés eszközöket tud beszerezni, de alapvetően minél több adatunk van, annál előnyösebb ez számunkra. Nyilván önmagában a száraz adatok azok nem elegendőek, tehát ezeket az adatokat értelmezni kell, információvá kell szervezni, és ebből az információból lesz majd egy gyakorlati tudásunk, amit az edzések során tudunk alkalmazni. Tehát önmagában csak az adatok, az nem lenne elég. Amikor terhelésről beszélünk, pontosabban intenzitásról beszélünk, ugye az intenzitás az edzés terhelésnek az egyik komponense, akkor nagyon leegyszerűsítve ilyenkor meg kell különböztetnünk a keringési rendszert ért terhelést és a neuromuszkuláris rendszert ért terhelést. Ugye mindkettőből tudunk ilyen-olyan módon következtetni az intenzitásra, és hát nyilván ezek nem különálló dolgok, tehát a keringési rendszer ért terhelésről is tudunk következtetni, nem mindig pontosan, de alapvetően valamennyire lehet azért következtetni a neuromuszkuláris rendszert ért terhelésre is. Ugye mit takar a neuromuszkuláris rendszer? Ez lényegében az idegsejtek és az izomsejtek közötti kommunikációt, tehát alapvetően azt mutatja nekünk meg, hogy milyen terhelés érte a vázrendszert, a vázizmokat, stb. Erre ugye a tempó és a watt mérés alkalmas. A másik ugye a keringési rendszert ért terhelés, amelyre mi a pulzusmérést szoktuk általában használni. Tehát mind a kettőről tudunk következtetni alapvetően az intenzitásra, viszont nem minden körülmény között van erre lehetőség, de erre ki fogok majd térni. Kezdem rögtön a pulzussal és a pulzusméréssel, hogy milyen előnyei, milyen hátrányai lehetnek. Ugye a pulzus, ahogy említettem már, az a keringési rendszer terheléséről ad nekünk egy visszacsatolást egyrészt, másrészt pedig a szervezetünknek a pihenésre adott válaszát is nyomon tudjuk követni a pulzus segítségével. Ugye következtetni tudunk ébredési pulzusból, nyugalmi pulzusból, hogy milyen edzettségi szinten vagyunk összehasonlítva a múltbéli adatokat. Továbbá a pulzus megnyugvásnak is nagy szerepe van itt, ugye akár egy intervall edzés, egy résztávos edzés közben, a résztávok között, hogy milyen a pulzus megnyugvás, vagy éppen egy kemény edzés után milyen az 1 perces, 3 perces, 5 perces pulzus megnyugvás. Tehát ez is nagyon sok adatot tud nekünk szolgáltatni arról, hogy éppen milyen formában van a sportoló. De alapvetően itt az intenzitás mérésében, monitorozásában van kiemelkedő szerepe szabadidős sportolók esetében. Ugye itt a pulzusmérésnek nagyon nagy előnye, hogy lehetővé tesz egy egyenletes terhelés adagolást a keringési rendszer számára. Ugye például, hogyha emelkedőre futsz, akkor látod, hogy hopsz, elkezdett emelkedni a pulzusod emelkedőn fel, tehát lassítanod kell azért, hogy tartani tudj egy egyenletes pulzus értéket, lehet, hogy bele is kell sétálnod. Tehát ilyenkor a keringési rendszerről kell egy kicsit a terhelést levenni. Vagy például szembeszélben futsz, ugye szembeszélben ugyanazt a tempót tartani, mint szélcsendes időben, az sokkal nehezebb. És ilyenkor is ránézel az órádra, hogy hopp, folyamatosan emelkedik a pulzus, mert én próbálom tartani ugyanazt a tempót szembeszélben is, tehát egy sokkal nagyobb erőfeszítést kell tennem, emiatt ugye emelkedni fog a pulzus, ilyenkor is visszaveszel az intenzitásból, és akkor lényegében akkor egy egyenletes terhelést tudsz adagolni a keringési rendszer számára. Tehát ez az előnye a pulzusmérésnek. Egyébként ezekről nagyon részletesen írtam a Legyél önmagad futóedzője című könyvemben. Érdemes beszerezned, hogyha jobban szeretnél elmélyedni ebben a témában is. Nyilván sok-sok más futáshoz kapcsolódó területről is írtam.
Itt a leírásban megtalálod a könyv linkjét. Már több mint 1500 futó olvassa a könyvemet, és nagyon jó visszajelzések jöttek eddig, úgyhogy érdemes lecsekkolnod a könyv weboldalát. Nézzük, hogy milyen hátrányai vannak a pulzusmérésnek, mert bizony azok is vannak. Az egyik az, hogy nagyon lassan reagál az iramváltásokra, amit valószínűleg te is tapasztaltál már. Futod a 10x1 perc gyors, 1 perc lassú váltogatást, hát már futod már 30-40 másodperce a terhelési szakaszt, és látod, hogy még alig mozdult meg a pulzusod, és valószínűleg majd olyan 45-60 másodperc múlva fogja ezt a valós értéket elérni, ami az adott intenzitáshoz társul, de hát addigra te már lefutottad azt a rövid intervall edzést, vagy azt a rövid terhelési szakaszt, vagy akár egy 2 perces váltogatásnál, vagy egy 3 perces váltogatásnál is azért zavaró, hogy 1 percig azt se tudod, hogy most akkor milyen intenzitáson futsz, csak nyomod neki. Tehát alapvetően a keringési rendszernek van egy megkésett válasza itt az iramváltással kapcsolatban, ami nem az órának a hibája, vagy nem a pulzusmérő technológia hibája, hanem ez egy szervezetnek egy sajátossága, a keringési rendszerünknek egy sajátossága. Tehát ez egy nagyon nagy hátránya, hogy ilyen rövidebb intervall edzéseknél, fartlek edzéseknél, stb. Nem biztos, sőt, biztos, hogy nem lehet pontos értékek vagy pontos intenzitás meghatározására használni. Amikor én a futóim esetében alkalmazom a pulzus alapú intenzitás meghatározást, az elsősorban a regeneráló könnyű futások, fokozóra futásoknál, tehát nem összekeverendő a fokozófutásokkal, tehát fokozóra futásoknál és tempófutásoknál is szoktam alkalmazni egyébként. Tempófutásoknál abban az esetben maximum, hogyha kicsit szeles az idő, de ebben az esetben pedig lehet, hogy inkább eltoljuk egy nappal ezt a tempófutást, és hát ha akkor szélcsendben. Tehát alapvetően ilyen tempófutásoknál én inkább tempót használok, vagy wattmérést, de néha előfordul a pulzusmérés is. Átkanyarodva a tempó vagy iram alapú intenzitás meghatározásra, ugye ezt a GPS óránkkal szoktuk mi futók, vagy telefonnal, aki telefonnal fut, alkalmazni. Itt ezt az edzéseszközt én kifejezetten intervall vagy résztávos edzéseknél alkalmazom. Tehát ott nekem az a lényeg, hogyha a sportoló versenyre készül, konkrét időeredmények a céljai, akkor a résztávos edzéseket én bizony tempóra vagy részidőkre fogom megadni. Ahogy ezt láthatod akármelyik atlétikai egyesületnél, vagy a világsztároknál, ők nem azt fogják mondani, hogy fussál 20x400 métert 163-as pulzuson, hanem azt fogják mondani, fussál 20x400 méteres intervall edzést, mondjuk 68-as részidőkre például. Tehát alapvetően, hogyha résztávos edzés van, akkor bizony tempó alapján, iram alapján, vagy részidők alapján. Nyilván ez is változhat, tehát attól függ, hogy milyen lehetőségei vannak a sportolónak, hogyha futópadon fut, és nincs wattmérője, akkor szoktam javasolni, hogy akkor pulzusra fogom megadni neki, és mondjuk időtartamban a terjedelmet. De hogy alapvetően a résztávos edzéseknél bizony, vagy tempófutásoknál, ami nagyon teljesítmény alapú edzés, ami súlyponti edzés, ott tempóban fogom megadni az edzéseiket. Mi a hátránya a tempó alapú, vagy iram alapú intenzitás meghatározásának? Ugye az egyik, ami egyébként a pulzusmérésnek az előnye volt, az az, hogy a szélre és az emelkedőkre, például a terepviszonyokra nem reagál. Te csak annyit fogsz látni, hogy szembe szélben folyamatosan csökken a tempód, és próbálnád fenntartani, ami nagyobb erőfeszítést fog a számodra kívánni, és sokkal megterhelőbb edzés lesz. Nagyon egyszerű példa, 10 km-es regeneráló futásod van, síkon, szélcsendben. 5 perces tempó társul ehhez, tehát 5 perces tempóban szépen kocogsz, és megvalósul az edzés célja, a regeneráló jellege. Viszont ha ugyanezt az edzést, ugye ezt a 10 km-es edzést szintén 5 perces iramban egy sok szinten rendelkező terepen kell megfutnod, akkor bizony nem a regenerációt fogod érezni, a regenerálódást az edzés végén, hanem az, hogy sokkal jobban elfáradtál, mert ugyanazt az 5 perces tempót neked tartanod kellett 10%-os emelkedőkön is. Tehát alapvetően ugye ebben az esetben nem lesz meg a regeneráló jellege az edzésnek, ami a cél lett volna. És ebből adódóan sokkal keményebben futsz, mint ami szükséges lenne.
Tehát lehet a pulzusod már az egekben van, de még mindig azt látod, hogy a tempód nem érte el az edzés előtt meghatározott tempót. Tehát alapvetően ez a hátránya, hogy nagyon túlterhelheti a keringési rendszer. Tehát túl nagy terhelést kap a keringési rendszerünk, mint ami indokor lenne az edzés során. A másik hátránya a GPS alapú iramnak az az, hogy függ a technológiától is. Egy olyan órád van, ami pontatlanabb a GPS mérés esetén, vagy ritkább mintavételezésre van állítva, akár 5-6 másodpercenként veszi a GPS jelet, ez szintén pontatlansághoz vezethet, és biztos, hogy találkoztál már azzal, hogy alapvetően hidak, vagy éppen nagyon vastag esőfelhők, magas épületek, hegyek, magas feszültségű vezetékek, stb. Mind blokkolhatják a GPS jelet, néha megbolondul az óra, és össze-vissza fals adatokat fog mérni, tehát ez is egy hátránya, és ebből adódóan ugyan már picit gyorsabban reagál az iramváltásokra, vagyis hát sokkal gyorsabban reagál az iramváltásokra, mint a pulzus, viszont még mindig nem beszélhetünk arról, hogy szinte azonnal reagál egy iramváltásra, az imént említett okokból kifolyólag, ugye a mintavételek között eltelt idő, és éppen a jel erősség, tehát a GPS-es jel erősség. A harmadik edzéseszközünk az a wattmérés lesz, ami a futás közben leadott teljesítményt, munkát méri, hogy mekkora erőt fejtünk ki a talajra futás közben, és mindezt milyen sebességgel tesszük, milyen meredekségű emelkedőn, vagy éppen milyen szint emelkedéssel, és természetesen, vagyis hát nem természetesen, mert azért nem minden wattmérő képes erre, de alapvetően a szél erősségével is képesek ezek a wattmérők számolni. Itt meg kell említenem a Stride wattmérőt, ami piacvezető futók számára a wattmérésben. Egyébként készíteni fogok majd erről egy külön videót is, a Stride wattmérőről. Ugye mi az előnye? Egyrészt az, hogy nagyon pontosan méri a távolságot és a tempót is, tehát a sebességünket is, hogyha úgy állítod be az órádat, hogy alapvetően ne a GPS alapján mérje a távot, a megtett távot és a tempót, a jelenlegi tempót, hanem a Stride végezze ezt, akkor nagyon sokkal pontosabb és sokkal gyorsabban reagál az iramváltásokra is például, mint a pulzusmérés, vagy mint a GPS alapú tempómérés. Tehát ez egy nagyon nagy előnye a wattmérésnek, továbbá szintén egyenletesen tudjuk adagolni a terhelést, például, ha szeretnél 300 watton edzeni, akkor bizony a szembeszéllel és az emelkedőkkel is számolni fog a wattmérő, és látni fogod, hogy csökkentened kell az intenzitás azért, hogy tartani tud az egyenletes watt értékeket, az egyenletes teljesítmény. Ugye a watt az elsősorban a wattmérés az a neuromuszkuláris rendszert ért terhelést monitorozza, követi nyomon. Nyilván ideális körülmények között, szélcsendben, síkon ebből következtetni tudsz a keringési rendszert ért terhelésre is. Viszont, hogyha változnak a körülmények, akkor már nem biztos, hogy te következtetni tudsz a keringési rendszert ért terhelésre. Például, hogyha futsz felfelé egy emelkedőn, és végig egyenletesen próbálod tartani a teljesítményt, tehát próbálsz megadott watt értéket tartani, akkor bizony nem nagyon fogsz tudni következtetni a wattmérés segítségével arra, hogy a keringési rendszeredet éppen milyen terhelés éri. Milyen hátrányai lehetnek a wattmérésnek? Ugye említettem már, hogy a keringési rendszer terheléséről mi nem kapunk közvetlen és pontos adatokat, csak közvetve tudunk következtetéseket levonni. Továbbá ügyelni kell arra, hogyha wattmérőt használsz, hogy folyamatosan kalibrálnod kell a testsúlyoddal, tehát ahogy változik a testsúlyod, kalibrálnod kell. Továbbá bizonyos esetekben nem mér pontosan a wattmérő sem, például a mérési pontosságot befolyásolja a talaj egyenetlensége, például, hogyha hóban futsz, vagy csúszós talajon, esetleg olyan hegyösvényeken, amik ilyen nagyon sziklásak, vagy sárban futsz esetleg, tehát alapvetően csúszik a talaj, vagy éppen homokos talajon, lazább szerkezetű talajon, akkor bizony a wattmérésben is felléphetnek pontatlanságok. Tehát erre mondtam én azt a videó elején, hogy itt nem vagy a kérdés, hogy vagy pulzus, vagy tempó, vagy pulzus, vagy watt, stb., hanem
amire lehetőség van, amit megengedhet magának a sportoló, használjunk minél több edzéseszközt, legyen minél több adatunk, és az edzőnek a dolga az, hogy az egyéni paraméterekre fogja szabni azt, hogy most éppen pulzusban adta meg, vagy tempóban, vagy wattértékekben adta meg az edzésnek az intenzitását. Nyilván ez sokkal melósabb az edző számára, hogyha mindet szeretné használni a sporton, de hát az edzői szakmának nem az a lényege, hogy az edzőnek könnyű dolga legyen, hanem az, hogy kiszolgálja a sportolót, és a sportoló számára a legjobb feltételeket teremtse meg az edzésekhez. Egyébként, hogyha szeretnél mélyebben elmerülni akár a Training Peaks, akár a Stride wattmérő használatának a világában, vagy egyéb más futással kapcsolatos területen szeretnél haladóbb tudásra szert tenni, frissítés, erősítő edzések, edzéstervezés, stb., akkor mindenképp csatlakozz a Futólépés Futástel klubhoz, ahol olyan anyagokat találhatsz meg, melyek egyik futólépéses platformon sem találhatóak meg, tehát ez egy zárt közösség olyan futók számára, akik elkötelezték magukat az önfejlesztés és a tanulás mellett. Remélem, hogy hasznos volt számodra ez a videó és tetszett, amennyiben igen, létszi, nyomj egy lájkot a videóra, oszd meg a futótársaiddal, iratkozz fel a YouTube csatornámra, Futólépés TV-ben megtalálsz, Instagramon, Facebookon és Straván. Ne felejtsd, legyél önmagad futóedzője, szerezd be a saját példányodat is. További eredményes és sérülésmentes futóedzéseket kívánok neked, és tartsd a futólépést továbbra is!